Nagyon izgalmas híreim vannak, ugyanis a legújabb sorozatomban el fogok látogatni különböző éttermekbe, és meggyőzöm az étterem séfjét, hogy eláruljon egy receptet nekem, és hogy azt át tudjam nektek adni. Ismerve a szakácsok szokásait, a biztonság kedvéért azért hoztam mérleget is magammal, hogy gramra pontosan le tudjam írni nektek a titkos receptjeiket. Nagyon nem tudom, hogy ebben a sorozatban hány étterem fogja megengedni nekem a belépést és betekintést a kulisszák mögé, de kezdjük a Chinatownnal és az egyik kedvenc éttermemmel, a Három Királysággal. A Három Királyságnál ugye már forgattunk a Street Kitchennel, és akkor nagyon nagy sikert arattunk vele, itt mutattuk be a különleges hotpotjukat, viszont amit a helyben nagyon-nagyon szeretek, hogy amellett, hogy nagyon autentikus hotpotot tudunk fogyasztani, lehet sokféle grillezes saslikot és zöldséget is kapni. Hosszas győzködés után a tulaj belement abba, hogy egy nagyon autentikus bárány saslik receptet fog nekem megtanítani, és a titkos fűszerezését is elárulja. Megyünk a konyhába! Jó, ez nem a főkonyha, mert ez a saslik előkészítő konyha, de itt van a jó kis szenes grill. Nézzétek meg! Nagyon jó, mert nem csak bárány saslikot készítünk, nagyon fontos itt megjegyezni, hogy megkérdeztem, hogy milyen bárányhúsról beszélünk. Fontos, hogy 3 hónaposnál fiatalabb kis ilyen zsenge húsú bárányka húsról beszélünk. Egy jó bárány saslik titka, hogy ne csak soványhús legyen, majd látni fogjátok, hogy legyenek zsíros részek is, és ettől lesz nagyon finom, és emellett még a tulajdonos úr készített nekünk elő egy baconbe tekert enoki gomba receptet is, és egy kis karfiol saslikot is készítünk. Kezet mostunk, kezdhetjük is. 2 soványhús mellé egy zsírosabb rész, szóval így tartjuk meg a zsíros sovány arányokat, és itt az éttermi standard szerint 5 hús van egy saslikon, de értelemszerűen, ha otthon készítitek, akkor lehet több, kevesebb, de ez az arány, ami tökéletes. Jó, azért ez kicsivel szebb, mint az enyém, még én gyakorlom, oké. 23-25 g egy ilyen sasliknak a súlya. Jó van, kis minőségellenőrzés azért van. Túlságosan lehúztam, és akkor nem csak az fontos, hogy finom legyen, de legyen szép is. Azt kiemelte, hogy nagyon ügyelnek arra, hogy friss húst használjanak, mert fagyasztott hús, mivel enged vizet ki magából, ezért formailag és textúrájában is teljesen más érzetet ad, ezért kizárólag ilyen frissen vágott bárányhúst használnak. Szóval itt a karfiolnál is fontos, hogy látjátok, hogy ilyen szép szirmokra van bontva, mindjárt hasznosítom is a kis mérlegemet. Kb. Ilyen 10 g-os szirmokra, és ketté van vágva. Nézzük meg ezt. 20-25 g között van, ahogy a tulajdonos úr említette, minőség ellenőrzés megvolt, és mondta, hogy a karfiolnál az esztétikum az, hogy egyik szirom jobbra, másik meg balra. És ugye ahol ketté van vágva, itt függőlegesen fűzzük be, és annál nagyobb a felület a fűzésnek, és kevésbé esik le a sütés közben. Azért könnyűnek tűnik egy saslik készítés, de azért, ha nagyon jót akarunk csinálni, itt is megvan a tudománya. Érzéssel bánjunk a karfiollal, mert azért a kis szirmai nagyon könnyen törnek. Nosztalgia! Szerintem ilyen 4-5 éves koromban láttam Pekingben ilyen tálakat, nagyon jó! Baconbe tekert enoki gomba. 2 szelet bacon. Aha, mindjárt megmérem a bacont is. 20 g bacon, nagyjából tenyerem. Szerintem így ketté van vágva, láthatóan, egy hosszú szelet bacon ketté vágva, és 2 szeletet egymás mellé rakunk. Kb. Ennyi enoki gomba. 8 g kb. 8 g. Ketté hajtjuk. Aha. És az aljától fölfelé. Minél szorosabban.
enoki gombacsokor, baconbe tekerve. Itt kérdeztem, hogy baconbe azért nincsen nagy elvárás. Tényleg ez a mi jobb minőségű 2 páckát használunk ehhez. Itt is az arányokra igazából most 3 van összefűzve, ezt meg lehet sütni, de otthon akár többet is tudtok 1-2 páckára rakni. Jöhet a sütés! Egyet értetek azzal, hogy a grillnél teljesen más a szenes grillezés, még az európai barbecue-ben is, és itt is abszolút ezt a szenes grillezést használja a Három Királyság. Napraforgó olaj a grillsütőn egy picit megfüstöli. És először az enoki gomba, mert ennek kell több idő. Ja, és a sütésnél, hogy elkerüljük, hogy elégjen ez a teteje, picit ilyen rétegesen rakja, és akkor kicsit megvédi a csücskét. Itt kérdeztem, hogy amúgy a hús elő van pácolva, és tényleg az van, hogy úgy, ahogy van levágva, és le van kockázva, mert az a lényeg, a tulajdonos úr azt mondja, hogy fontos, hogy a hús legyen nagyon friss, és majd a fűszer ez csak a visszacsengésében ad egy kis extrát. Szépen fölraktuk. Az első 15 másodpercben egyáltalán ne nyúljunk hozzá, hagyjuk, hogy a hő egy szép vékony réteget alkosson a húson. Aha. Ennek a technikája pont csak az, hogy kicsit ellenőrizzük, hogy nem ragadt le a rácsra. Ahogy elkezd füstölni, mert akkor elkezd a zsíradék csöpögni a szénre, és akkor kb. Ilyen 10 másodperc után meg lehet fordítani. Hát kicsit olyan a tudománya, mint a steaksütésnél, hogy kérgezzük, és ezáltal belezárjuk a levét a húsnak, így amikor fogyasztjuk, akkor egyáltalán nem lesz száraz. Persze a hús minőségétől is függ. Van itt egy szósz, itt mondta, hogy azért ezt már tényleg nem tudja elárulni, ez a titkos, ilyen csípősebb szósz, de ez nem a húshoz használjuk, azokhoz a zöldségekhez és alapanyagokhoz használunk, aminek sokkal neutrálisabb az íze, mint például a karfiol, mondjuk egy kis padlizsánhoz, és ebben amúgy van kis fokhagyma, kis paprika, a lóbabpaszta, a douban lóbabpaszta, egy kis chiliolaj, és akkor azzal lehet kicsit összekeverni. Felkerült a karfiol is, kicsit megpacskoljuk olajjal így a zöldséget a tetején. Na most látni már jó szépen füstöl, kezd már így a zsíradék egy kicsit kijönni belőle. Na a technika. Jaj, de jól pezseg. Mivel azért a bacon és enoki gombának a bacon miatt elég jellegzetes az íze, ezért ehhez sem kell ez a csilis szósz. És látható, hogy most már igazából majdnem, hogy körbe kérgesítette a húst, de még ennél a pontnál se fűszerezünk még semmit. Itt arra kell ügyelni, hogy maga a füst, ugye grillből keletkező füst, az még jól is áll a saslikoknak, viszont arra ügyeljünk, hogy amikor otthon grillezünk, ugye sokszor a lefolyó zsíradék miatt felcsapódik a láng, na az már sokkal kevésbé jó a húsinak, mert hogy könnyen megégetheti, és nem annyira jó az amata. Ő azt javasolja, hogy ha felcsapódik a láng, akkor emeljük el onnan, és akkor egy picit hagyjuk, hogy elaludjon a láng, és utána rakjuk vissza. Illetve, hogyha felcsapódnak ilyen széndarabkák, azok a fekete széndarabkák, azok se annyira jók a sasliknak. Tehát akik nagyon grillezősök otthon, biztosan nem mondok semmi újat nektek. Egy trükköt szoktak itt használni, hogy a sóval megszórják a szenet, és ezáltal sokkal kevésbé van esélye a láng felcsapódásának, és a hőnek az elosztódása is sokkal egyenletesebb. Ezt nem tudtam. Viszont utána ugye a rácsról töröljük le a sót. Karfiol már el is készült közben, és látni, hogy egyre nagyobb kéreg alakul ki a húson, nagyon-nagyon alakul most már. Chili pehely, és az egyik alapvető a kömény. De ha jól emlékszem, ez a kömény, ez nem az a kömény, amit Európában boltokból kapunk, ez inkább a római kömény. Ugye Közép-keleten és távol-keleten inkább ezt a fajta köményt használjuk, most
Nem akarok hülyeséget mondani, remélem római kömény az, amiről beszélünk. Kicsit egzotikusabb íze van, ha lehet így mondani. Intenzívebb, abszolút. Megszórtuk, ugye egész kömény mag van benne, és lehet opcionálisan még egy kis ízfokozót is rakni rá, és ezután hagyni kell még a tűzön pár másodpercig, hogy kicsit oda piruljon, ne nyersen legyen az egész kömény. És most jön az előbb említett titkos receptes chili szósz, elég fokhagyma intenzív, ami mindjárt megkóstolom, és hogyha ilyenkor is szeretnétek köménnyel, azzal is lehet még extrán fűszerezni. Kezd felkészülni a pocakolma kóstolásra. Ez ugye lehet így is fogyasztani, de valaki, hogyha pikánsabban szeretni, keveset, és akkor így. Oké? És, ja? Ja. Na így áll. Mind a két oldalán egy picit. Nem kell sokat, és ja, még egyszer átfordítjuk, hogy picit rápiruljon. Hú, azért ég az arcom, nagyon jó meleg van itt. Oké. Lehetünk kóstolni. Természetesen, hogyha szeretnétek, akkor ezt nyugodtan lehet ilyen szépen, elegánsan lehúzni a pálcáról, és akkor egy tálat összekészíteni, de hát mégiscsak kínai vagyok, szóval maradok a kínai módszernél. Először megkóstolom a zöldséget, hát ha meg tudom jobban fejteni ezt a szószt. Fantasztikus. Szerintem abszolút jó, hogy van kömény rajta a szószon kívül. Pikáns a szósz, de nem bitang erős. Várjatok, kóstolgatom ezt a szót. Mondtam, hogy van benne fokhagyma, egy kicsi chilipor. Érezni azért a Douban chili pasztának az ízét, nem túl intenzíven, picit higítva van vízzel szerintem, só, bors, de így arányokat nem tudnám megmondani, de nagyon finom. Extrán csípősen szeretné. Ugye itt a Három Királyságnál ugye a fűszerek még külön ki van készítve, jó kis chilipor, meg van egy ilyen talán köményes, mogyoró szórás, látok benne egy kis MSG-t is, hogy ízeket még jobban felfokozzuk. Nagyon jót főztem. Bárány. Szerintem itt kell enni ezt a bárány sasikot. Ne húzzuk le a pálcáról, mert egyből kicsit jobban lehűl, aztán egyenként válogatni, hogy melyik a sovány, melyik a kövér. Szóval hármat egyszerre, pont két sovány, egy zsírosabb rész. Mennyország. Kívül keményebb és kérgesebb, belül viszont nem egy rágós húst érzel, bocsánat, egy kis törlés. Szóval a húsnak az állaga tökéletes, és ez a chili itt a nyelvem elején teljesen érződik, és a nyelvem végén pedig ez a jó, zamatos kömény jön át, és ahogy láttátok előbb a főzésnél, nem köményport használtunk, hanem egész köményt. Na jó, ezt a baconos enoki talán nem tudom így lehúzni, a kezemet használva, és cukika. Én amúgy ezt a baconos enoki gombát nem is raknék rá semmilyen szószt, mert nagyon-nagyon jó füstös, sós a bacon, viszont az enoki gombának van egy pici roppanósága a belsejében, és nagyon szép harmóniában van a kettő együtt. Hú, de jó. És ahogy említettem itt a Három Királyságnál, tényleg az a jó, hogy összeülhetünk barátokkal, tudunk hotpotozni, és mellette saslikot enni, vagy ha nincsen kedvetek hotpotozni, akkor tényleg kirendelünk egy asztalnyi grillhúst, vannak is sörök, kínai pálinkák, és egy tök jó esti összejövetelt tudunk összehozni.
Ennyi lett volna a 3 királyság. A receptet a videó végére csatolom, vagyis amiket én megtanultam most a tapasztalataim alapján. Írjátok meg, hogy még milyen éttermekre lennétek kíváncsiak. Én megpróbálok bejutni a kulisszák mögé. Tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!